Prémium fürdőszoba. Magas színvonalú felszereltség a mindennapi kényelem jegyében tervezve. A Nexus grafit színű termékcsaládba tartozó fémfiókok csendes záródási rendszerrel vannak felszerelve, amely sima és szinte hangtalan záródást biztosít. Az olasz glamour termékcsaládból származó, krómozott fémfogantyúk kerámia betétekkel. Egyedi formatervezés, amely különleges és dizájnos megjelenést kölcsönöz. A professzionális zsanérok csendes záródási rendszerrel vannak felszerelve, amely biztosítja a frontok sima és kényelmes záródását. Antracit színű, természetes kőből készült munkalap, gyönyörű, fényben opalizáló kristályokkal. 100%-ban ellenáll a mechanikai és vegyi hatásoknak, valamint a víznek. Egyedi hangulatot kölcsönözve a fürdőszobának. A legmagasabb minőségű, magas hőmérsékleten égetett szaniter porcelánból készült mosdókagyló. A Duragloss felület ellenáll a mechanikai sérüléseknek, a szennyeződéseknek és az elszíneződéseknek. Dizájnos fürdőszobai csaptelep kiváló minőségű rozsdamentes acélból. Kerámia betéttel, valamint az amerikai Neoper vállalat perlátorával van felszerelve, amely 30-40%-kal csökkenti a vízfogyasztást. A csomag tartalmaz egy professzionális, kifejezetten a mosdókagylóhoz tervezett automata leeresztő szelepet. Professzionális LED-tükör a fényerő és a fényszín hőmérsékletének hidegről melegre történő állítási lehetőségével, fűtött tükörfelülettel, amely megakadályozza a párásodást. Az állítható, professzionális háromirányú beállítással rendelkező függesztők lehetővé teszik a szekrények felszerelését szinte bármilyen, akár egyenetlen falra is. A Nexus Econatura Plus Plus lapokból készült korpuszok és frontok megfelelnek a legmagasabb környezetvédelmi és egészségügyi előírásoknak, és a világ egyik legalacsonyabb formaldehid kibocsátását biztosítják. A bútorok élei ABS polimerrel vannak védve, ami növeli ellenálló képességüket a mechanikai sérülésekkel szemben, mint például a karcolások, benyomódások és kopás. A professzionális szerelési útmutató lehetővé teszi az egyszerű és könnyű összeszerelést még kevés szerelési tapasztalattal rendelkező személyek számára is. A fürdőszoba bútorokra 3 teljes évre szóló meghosszabbított garanciális védelem vonatkozik.